A Moszkvában atomerőművek és berendezések szakán mérnök hőfizikusként végzett szakember sajtótájékoztatóján elmondta. Magyarország áramfogyasztása soha nem látott méreteket ért el az elmúlt évben. Idén már több alkalommal megdőlt a rendszer terhelési rekord. Bár az energiatakarékos eszközök alkalmazása terjed, ennek ellenére a gazdaság fejlődése miatt a villamos energiafogyasztás nő. A paksi atomerőmű két új blokkjának megépítését elsősorban azonban nem ez, hanem a meglévő áramtermelő kapacitások kiesése teszi szükségessé. Az államtitkár kiemelte, a szénerőművek és egyéb konvencionális erőművek alkalmazása versenyképtelenné válik, mert az energiatermelés befolyásoló tényezők megváltoztak, továbbá a klímavédelmi célok elérése elsődleges szempont lett a szakemberek számára. Megújuló energiaforrások és az atomenergia párhuzamos alkalmazásával tudjuk megteremteni egyszer az energiaellátást és az energiaellátás biztonságát is. Magyarán szólva kell mindig a megújuló energiaforrások mögött olyan energiaforrás, amely masszívan bármilyen körülmények között képes az áramellátásra versenyképesen, biztonságosan és megbízhatóan. Az atomenergia az pontosan ilyen. Az államtitkár hozzátette. A Gazdasági Együttműködési és Fejlesztési Szervezet, azaz az OECD friss tanulmánya szerint a megújulók arányát gazdasági és technológiai szempontból legfeljebb 30%-ban javasolt alkalmazni az energiakosárban. A MAVIR közelmúltban megjelent kapacitás elemzése kapcsán Kovács Pál megjegyezte, hogy az előrejelzések szerint 2033-ra a hazai energiakapacitás megfeleződik. Tehát nem az a kérdés, hogy szükség van-e Paks 2-re, hanem hogy még milyen további erőművek épülnek. A hazai erőműpark legjobban teljesítő egysége Paks kihasználtsága évek óta 90% körül vagy afelett van. Az új blokkokkal Magyarország villamosenergia ellátásának biztonsága nő, hisz az áram forrása az ország határon belülről lesz biztosítható. Összegezte az államtitkár.